Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájából. Bakonyi bújtatott tojás, amit hoztunk nektek ma meglepire, lassan jön a húsvét. Egy kicsit tojás, füstölt húst bele lehet csempészni az ételbe, és higgyétek el, egy hatalmas végeredmény, aki szereti a paprikás, gombás, ragus ételeket, pontosabban, bocsássatok meg, mártásos ételeket, na, annak ez be fog jönni. Mutatom az alapanyagokat, roppant egyszerű minden, igaz, telepakoltam a deszkát, de meglátjátok, pikpak, csicsat, dildúj, végigmegyünk rajta, és nagyon gyorsan el is készül az étel. Kezdjünk a főszereplőnél, karaj, hosszú karaj, nagy kedvenc, pici zsíros részek, tudjátok, de természetesen aki a sovány vonalat szereti, akár rövid karaj, csirkemell, pulykamell, tehát lehet bőségesen, vagy éppen sertésszűz, lehet válogatni. Mellette láthattok paprikakrémet, tejfölt, lazított, ez egy picit lazított paradicsompüré, liszt ugye a habaráshoz, fűszerek, gyanánt, koriander, őrölt kömény, egy pici piros paprika, só, fekete bors, amit törni fogok, füstölt hús, kolozsvári szalonna jelen esetben, de itt ezt teljes mértékben bármelyik kedvenc füstölt hússal ki lehet váltani. Vöröshagyma, fokhagyma, egy pici zöldhagyma, újhagyma, a jóságos zöld arany, petrezselyen, tojás, gomba, zsír, kezi csókolom, ennyi volt az egész. Azonnal kezdünk, nem mással, nagyon gyorsan előkészítem a zöldségeket, megsütjük a szalonnát, de mutatok nektek mindent. Zöldséget alaposan megpucolva, megmosva, vöröshagyma, fokhagyma, újhagyma, zöldhagyma, petruska, alaposan megtisztítva, fontos földeságú, tudjátok, elkezdem földarabolni a kolozsvári szalonnát, és itt ebbe a szakaszba is elmondom, bármilyen füstölt hússal tudtok dolgozni, ha van egy kis leeső, füstölt comb, füstölt lapocka, akár füstölt tarja fel tudjátok használni. Itt a háttérbe belelapátoltam már egy serpenyőbe 2 ilyen csapott evőkanál zsírt, lehet liba, kacsa, sertészsír, teljesen mindegy. Ezen a zsíradékon fogom szép ropogósra megsütni a kolozsvári szalonnát, amit ebbe a pillanatban először csikokra vágok, és egyszerűen ilyen darabokra föl fogom szeletelni. Ugye ez is megy maga a töltelékbe bele, egy csodálatos látvány, csodálatos ízvilág lesz. Miközben sül a kolozsvári szalonna a háttérbe, nagyon gyorsan összeaprítom a vöröshagymát, újhagymát, petruskát, és a gombát csak a legvégén. Egyébként a gomba ugyanebbe a zsíradékba fog megsülni. Na, hagymából ennyit megmutattam, fokhagyma, tudjátok, ripi-ropi technológia, bőségesen ez a goromba stílus itt is elfér. Mindjárt megteszem a többivel, és a zöld hagymával annyit fogok tenni, hiszen majd ez is a töltelékbe fog kerülni, egyszerűen összerendezgetem, és ilyen vékony kis karikákra el fogom vágni, és amikor már szinte megsült a kolozsvári szalonna, egy 20-30 másodpercre hozzá fogom hajítani. Jöhet a petruska művek, szár lejön, megy malacka művek, egy kevés, összefogjuk, tudjátok, egy pici kis gombócda, és szépen össze fogom aprítani, körülbelül ilyen goromba stílus ez is, egy nagyon-nagyon picit meg fogok hagyni az ételhez, pontosabban amikor majd díszítem, egy 2 csipetnyi legyen a szóráshoz. Gombáról egyetlen egy mondat, lehet, hogy 2 lesz belőle, fehér csipelkével dolgozom, tudjátok, a gombának 85-90% a víz, feltétlenül alaposan, hirtelen átöblítve hideg víz alatt meg kell mosni, szigorúan tilos áztatni, pontosabban bocsássatok meg senkinek, nem tiltok meg semmit, ne áztassátok, ez csak egy kérés, hiszen ez a gomba megszívja magát, egyszerűen lehetetlen lesz jól megpirítani, tehát ez csak egy jó tanács, de ahogy ti gondoljátok, úgy a tönkje, úgy a kalapja, héja felhasználható, nem kell lehúzni. Minden esetben csak akkor javaslom a héjának a leszedését, amikor már kicsit elgya, meg van barnulva, és tényleg mondjuk esztétikailag nem annyira megfelelő. Egyébként ez így maximálisan tökéletes. Na, itt a háttérben belekeverek a kolozsváriba, nézzétek meg, mosolyog az áru, gyönyörű, szép, kezd tűzpiros lenni. Ebbe a pillanatban lezártam a tűzhelyt, és hozzáteszem ezt a nagyon pici zöldhagymát, úgy, hogy már le van zárva, egy nagyon picit átkeverem,
és ebbe a pillanatban félre is fogom húzni. Így fog egy nagyon picit meghűlni, ezt a zsiradékot le fogom szűrni, és természetesen újra fel fogom használni, erre megy a gomba. Gomba vágás, hát többféle lehetséges módozat van, lehet így egyszerűen felszerelni ebbe az ételbe, vagy ételhez pontosabban, vagy akár aki gondolja, egyszerűen így cikkre meg is vághatja. Egyébként azt is lehet, hogy egyszerűen alkalmazzátok mind a két típust, úgy a textúrák sokkal jobban ki fognak jönni, de hát ki hogy szereti, és tudjátok, ez a gomba hát jócskán össze is fog esni. Tovább is léphetünk, és látjátok, átszűrtem, pontosabban leszűrtem a zsiradékot, visszahelyeztem, és már füstölög, nagyon fontos. Erre a forró zsiradékra fogom rátenni a gombát, és alaposan át fogom sütni. Ugye egy nagyon-nagyon pici nedvesség majd ki fog jönni természetesen, azt teljesen kihajtom belőle, és lényegében csak borsot fogok egyelőre majd rászórni a vége fele. Gyönyörű szépen lesült a gomba, nézzétek meg, és ebben a pillanatban megfőztük a 10 perces tojásunkat. Egy picit átnyúlok a kamerán, bocsánat, jéghideg vizet engedek a tojásra, tudjátok, nagyon fontos, hogy kellemesen szépen meg tudjuk majd pucolni. Na, a gombára visszatérve, és ebben a pillanatban el is zártam a tűzhelyet, jövünk egy nagyon pici borssal, lehet egy 8-10 tekerés, kinek mennyi a szimpatikus, ennyi volt. Egy nagyon picit összekeverem, és jöhet rá a petruska művek. Ezt majdnem eldobtam. Ennyi az egész, félrehúzom, és megyünk, előkészítjük a húsokat. Jöhet a húsoknak a kikloffolása, számtalan videóba beletettem már, nem is fogom túlspilázni. Tudjátok, nejlon alul, nejlon fölül rá fogom borítani. Egyszerűen szét kell vágni csak egy nejlont hozzá, megvédjük a deszkát, megvédjük a ruházatunkat. Ha épp nem a kedves feleségem lenne velem szembe, akkor nyilván megvédjük a csempét. Tehát ezt csak ajánlom, itt a háttérben menet közben mutatom nektek. Ugye megsült a gomba, itt is lecsepegtettem a zsiradékot, és ismét fel fogom használni. Ugye ebbe a zsiradékba fogom a töltött húsokat elősütni. Na, jöhet a kloffolás művek. 2-3 mm meg kell hagyni, legyen egy kis tartása a húsnak. Amint meg vagyok, só, bors, koriander, és jöhet a hálás betöltés. Ennyi az egész, ezt leveszem, mert hangoskodunk, odébb teszem, mert még mindig hangoskodunk. Tökéletes, mutatom nektek azt a formációt, és nem is ütöm tovább, ennyi volt az egész, egy szelet hús, sóbors, koriander, azt nem fogom megmutatni, egyszerűen be fogom gyorsan fűszerezni, mind a két oldalát természetesen, és jöhet a betöltés. Azért bemutatjuk a fűszerezés végét is. Só, fekete töltbors, koriander, kezit csókolom. Itt a vége, haladhatunk is tovább, és mint látjátok, elő van készítve így maximálisan a hús. Ide hoztam a töltikéket, a tölteléket, egy nagyon picit átforgatom, és lényegében el is kezdem fölpakolni. Körülbelül mindegyik hús ennyi kis húsos kolozsvári hagymás szalonnát fog kapni. Tojgli szinten egyszerűen félbevágom kézbe, vagy deszkán, teljesen mindegy, ki hol vágja el. Ide helyezem, ráborítom, és jöhet a 3-as felállás, tudjátok, 3 oldalról meg fogom tűzni a húst, hogy semmiféleképpen a töltelékünk ne tudjon kimenekülni. Jobbról, balról, és utoljára pontosabban most már oda is tettem, közép, alsó széle közepe, aki volt katona. Nézzétek meg, így fog kinézni egy húsi, így fogom elősütni őket. Körülbelül ez a betöltés 2 perc alatt összességében megvan. Ugye visszanyertük a zsiradékot, azt is mutattam, mind a két oldalát hirtelen meg fogom sütni. Jöhet a húsoknak az elősütése, látjátok, ismételten egy nagyon-nagyon picit füstölünk, de természetesen nem ég a zsiradék. Egyszerűen megfogom, belehelyezem a húsokat, és gyönyörű szépen elkezdem körbesütni. Ez úgy oldalanként, hát egy olyan 1,5 perc, nem több, 2 részletbe fogom ezt megtenni.
ne akadjanak össze a pálcák benne, az igen kellemetlen. Mind a két oldalát megsütöm, kivesszük, és lényegében már csak a bakonyi mártást kell elkészíteni. Ebből is tényleg pár perc alatt meg lehet lenni. Nagyon szépen körbesültek a húsok, nézzétek meg vagyunk a másik oldalal is. Amúgy, amikor ilyen helyzet van, például látjátok, és szándékosan mutatom meg, ugye itt a körív miatt nehezebben sül, akkor egyszer megfordítjátok, vagy éppen ha ez az oldal nem sül, akkor egy nagyon pici forró zsiradékot ide csorgatva el tudjátok maximálisan tüntetni a nyers részeket. Nézzétek meg, egy gyönyörű szép pirt sütöttünk rá, azonnal kiemelem őket, és jöhet a következő forduló, és utána valóban már csak a mártásunk van hátra. Jöhet ki az utolsó husi, és ezzel a lendülettel már teszem is bele a hagymát. Bocsánat a kamerát, hogy fölrúgjam. Hagymúcsküművek, és elindítjuk a jóféle bakonyi mártásunkat, és még mindig ugyanazon a zsiradékon dolgozunk, ez is nagyon fontos. Belehelyezem, egy nagyon pici sót török rá, hogy minél hamarabb össze tudjon esni, és lényegében miután összeesett, azonnal ismét itt vagyunk, és mutatjuk nektek a továbbiakat. Lefonyasztottuk a hagymát, és látjátok, ebbe a pillanatban el is értünk ahhoz a szakaszhoz, hogy a kezdeti zsírt teljesen el is használtuk, nem is látni már, hogy zsír van rajta, ez a kevés hagyma teljesen fölvette. Jöhet egy pici piros paprika, ez azt jelenti, hogy körülbelül 2 ilyen kis pupos teáskanállal teszek bele. Nagyon gyorsan összeforgatom, nem fog megégni, nem kell megijedni, hiszen egy nagyon picit már visszahalkultam, levettem a hangerőt, a hőerőt, tökéletes, jöhet hozzá a paprikakémünk, minden cseppje kincs, című rovat ismételtem, jöhet a paradicsom hozzá, ki fogom még öblíteni ezeket az edényeket, nyilvánvaló, és egyszerűen rá fogom borítani a gombát, át fogom pörgetni, miután átpörgettem, egy nagyon-nagyon picit oda fogom sütni, ismételten 2 perc összesen, és utána jöhet a felöntés. Ismételten tovább haladunk, nézzétek meg, megvan ez a csodálatos alap, nem teszek más, idehoztam egy jó fél liter vizet, fel fogom önteni, a tűz helyett egy nagyon picit föl fogom tenni, és itt elkezdem kiforralni ezt a jóféle kis alapot, és ugye már csak a habajás van hátra, és egy utolsó momentum, mi nagyon szeretjük a köményes ízeket, miután behabaltam, akkor fogok egy pici köményt rátenni, ugye akkor már visszamennek a húsok, hogy a köménynek az íze minél jobban jöjjön ki. Körülbelül egy a jó 15 perc, 20 perc, addig elkészítjük a habajást, és lényegében már csak vissza kell tenni a húsokat, utána még 10 percig főzni, kezit csókolom, lehet tálalni egy nagyon finom galuskával. Azt most nem tettük be, hiszen az utolsó hetekben több galuska receptet is megmutattam nektek. Eljött az idő, készíthetjük a habajást, és látjátok, a bakonyink mindjárt készen van. Annyit teszek a tejfőre, ráöntöm a lisztet, és épp egy nagyon pici vizet teszek hozzá, hideg vizet. Ugye azért fontos az elején, hogy még sűrűn keverjük ki, hogy ezt gyönyörű szépen csomómentesen meg tudjuk tenni. Ha nagyon sok vizet hozzáborítottam volna, akkor nem tudnánk ilyen szépen elkeverni, és látjátok, pillanatok alatt ezzel meg lehet lenni. Utána még egy nagyon pici víz, és ugye a forró alapfolyadékból egy kis merőkanálnyit mondjuk hozzáteszek, és úgy összedolgozom, mehet vissza, és lényegében egyetlen egy kiforralás után mehetnek hozzá a húsok. El is készültünk az étele, pontosabban ott még egy 10 percig körülbelül fogom főzni. Addig pont előkészítem a tálaló placot. Na, nézzétek meg, gyönyörű szép csomómentes, csalódásmentes, majdnem azt mondtam, de igazam van, mert csalódásmentes. Jöhet egy pici hideg víz hozzá, kezit csókolom, átkeverem, és már borítom is azonnal hozzá egy kis merőkanál. Itt nem számít, ha jön egy kis gomba, nincsen jelentősége. Tökéletes. Ennyit megtettem, összekeverem,
És húsom odébb mész egy picit, mert valószínű a kamerának adnék egy balhorgot. Tökéletes, jöhet hozzá. Ennyi volt az egész. Nem sűrítjük agyon, ez nagyon fontos, ne álljon benne a kanál meg, vagy pontosabban ne álljon meg benne a kanál, nézzétek meg, csodálatos, ki fog világosodni, nyilvánvaló, egy nagyon pici hőerőt rányomok a tűzhelyre, kiforralom, teszem hozzá a húsokat, és lényegében 10 percig főzöm benne, jöhet a tálalás, tökéletes. Meg vagyunk a kiforralással, és csak azért mutatom meg, hogy milyen állag lett, hogy ti is majd ezt érezzétek, ne legyen túl sűrű, túl híg, nézzétek meg, ráteszem a fakanára és gomba nélkül próbálom mutatni, nagyon kellemesen lecsorog, de a fakanalat belülről éppen egy filmrétegbe bevonja. Itt ugye 100 fokon megyünk, ez elkezd visszahűlni, még egy nagyon-nagyon pici sűrűbb lesz. Na ebbe a pillanatban, mint említettem nektek, kömény imádók vagyunk, egy ilyen kis csapottal a vége fele bele fogok szórni. Lehet egyébként tört köményt is, nem fontos őröltet beletenni, hát ki mennyire szereti, vagy éppen aki nem kedveli a köményes ízeket, az ki is hagyhatja belőle, hát mi imádjuk egyszerűen. Na, lényegében jöhetnek a húsik, annyit fogok tenni, egyszerűen bele fogom mártani, el fogom rendezni őket, és már úgy, hogy mindegyik maximálisan elférjen. Hát ugye egy picit zsugorodtak is, tehát ebből nincsen probléma. 10 perc, jövünk és tálalunk, addig nagyon gyorsan kiszaggatom a galuskát. És ezt a pici kis pecsenye szaftot bocsássatok meg, ami itt maradt, nyilván ráöntöm. Na, ennyi az egész, tálaláskor találkozunk. Elkészült a bakonyi bújtatott tojás, amit kitálalt verzióba nagyon szívesen most a végén megmutatok nektek. Picit hosszú lett a videó, tudom, próbálok a részletességre tényleg rámenni, és csak azok miatt, akik annyira még nincsenek otthon a konyhába, hogy egy ilyen finomságot is el tudjanak készíteni. Megvágtuk a húsit, látjátok a belső tartalmat, nagyon szép tojás, füstölt kolozsvári szalonna, mi kell még, fantasztikus bakonyi mártás, tele jóságos hagymával, gombával. Nem tettem tele szándékosan a tányért vastagon mártással, hiszen így lehet látni a belső tartalmat. Nokedli alatta, tudjátok, 533, 500 liszt, gramba mérve, 3 deciliter víz, 3 egész tojás, pici só, kezi csókolom, ennyi a nokedli recept. Na de rengeteg és számos videóba szerepeltettem már, fönn van a tojásos nokedli, fönn van a somogyi, tehát meg tudjátok nézni a rengeteg fajtája. Na, mutatom nektek egy pici kis tejföl a szosziéba. Itt láthatjátok, egy nagyon picit már meghűlt, ugye ez a szaft. Mutatom nektek, idehoztam egy kis kanalat, hogy nem tudom merre forduljak. Látod húsom? Na, jó. Nézzétek meg, gyönyörű, szép, bevonó képes az egész, nem sűrű, nem híg, pontosan a legjobb állag. Tehát ha rám hallgattok, nem fontos, bocsánat, csak nyaltam, ha rám hallgattok, elkészítitek, és egy hatalmasat lehet belőle étkezni. Én azt mondom, jön a húsvét, ha van egy kis füstölt hús, tojás, úgy gondolom, hogy mindenkinek lesz húsvét alkalmából, vagy éppen előtte, utána, bármikor az évszakban elkészíthető, egy csodálatos, fergeteges, magyaros étel, amiben nem fogtok csalódni, az biztos. Fogadjátok nagy-nagy szeretettel, fogyasszátok el nagy egészséggel, és hamarosan ismét egy finomsággal érkezünk. Sziasztok!